A gyásznak össze kellene kovácsolnia egy családot. Támaszt, vigaszt és szeretetet kellene hoznia annak, aki hátra maradt. De számomra csak árulást, közönyt és egy olyan sokkot jelentett, amely végleg elszakította azokat a kötelékeket, amelyeket korábban megtörhetetlennek hittem. A fiam halála volt a legpusztítóbb fájdalom, amit valaha átéltem. Egy elviselhetetlen űrő, egy sötét szakadék, amelyből nem tudtam, hogyan fogok kimászni. És amikor azt hittem, hogy ennél rosszabb már nem lehet, a saját nővérem, Klára úgy döntött, hogy az üzletnyitó ünnepsége fontosabb, mint az én gyászom. Számára a fiam elvesztése csak egy kis esemény volt. A szüleim szerint pedig önző voltam, mert megértést vártam. Akkor jöttem rá, a család, amelyről azt hittem, a támaszom, valójában soha nem állt mellettem igazán. De ha azt gondolták, hogy csendben maradok ekkora érzéketlenség láttán, akkor nagyot tévedtek. Nem bosszút akartam. De ezúttal nem is hallgattam tovább. A nap, amely örökre megváltoztatta az életemet, minden előjel nélkül érkezett. Megcsörrent a telefonom, és a vonal másik végén egy remegő hangú orvos közölte a felfoghatatlant: a fiam, az én kicsi angyalom, elment. Egy kegyetlen, váratlan baleset elragadta őt tőlem, és csak egy elviselhetetlen ÜRT hagyott maga után. A gyász teljesen felemésztett. Egyre nehezebben kaptam levegőt, mintha valami hatalmas súly préselte volna a mellkasomat. Egyetlen dolog tartott bennem némi reményt, az, hogy a családom mellettem áll majd. De amit kaptam, az nem támogatás volt. A nővérem, Klára úgy döntött, hogy vállalkozása megnyitóját a fiam temetésének napjára ütemezi át. Mintha az én veszteségem csak egy apró kellemetlenség lenne, gondolkodás nélkül átszervezte a saját eseményét. De a legrosszabb az volt, amit mondott, a fiam halálát egy kis eseménynek nevezte. A szüleink azonnal az ő oldalára álltak. Azt mondták, hogy önző vagyok, ha elvárom, hogy mások megállítsák az életüket az én veszteségem miatt. Hogy tehették ezt velem? Hogyan nézhették a szemembe, és mondhatták azt, hogy Klára ünnepsége fontosabb, mint a gyászom? Akkor döbbentem rá valamire, amit addig mindenki elfelejtett: a ház, ahol Klára a partit akarta tartani, az enyém volt. Az ellencsapás. A fájdalom továbbra is égetett, de most már valami más is felizzott bennem, a düh. Nem fogom megengedni, hogy a házamban ünnepeljenek, miközben én a fiam koporsója fölött állok. Azonnal cselekedtem. Felhívtam egy lakatost, és lecseréltettem az összes zárat. Ezután biztonsági őröket fogadtam, hogy senki se léphessen be engedély nélkül. Klára nem fog mulatni azon a napon, amely számomra a legnagyobb fájdalmat jelentette. Amikor megtudta, tombolt a dühtől. Azonnal felhívott, és a telefonban üvöltött. Megőrültél? Hogy merészeled tönkretenni a nagy napomat? Nyugodt, de határozott hangon válaszoltam. Hogy merészeled semmibe venni a fiam halálát? Ekkor Klára elnevette magát. Nevetett. Túl kellene már lépned ezen. Emberek halnak meg minden nap. A szavai olyanok voltak, mint egy tőr, amely mélyen a szívembe fúródott. Abban a pillanatban végleg elszakadt bennem valami. A leleplezés. Tudtam, hogy az emberek néha kegyetlen dolgokat mondanak, amikor dühösek. De Klára nem csak bántó volt, ő valóban úgy gondolta, hogy a fiam elvesztése nem nagy ügy. Nem hagyhattam, hogy ezt következmények nélkül megússza. Fogtam a telefonom, és részletesen leírtam a történetemet. Elmeséltem, hogyan vesztettem el a fiamat, és hogy Klára hogyan becsmérelte a gyászomat, mintha az semmit sem jelentene. Megosztottam a rideg üzeneteit is. A reakció azonnali volt. Ismerősök és ismeretlenek egyaránt döbbenten és felháborodva kommentálták a történetemet. Az emberek elfordultak Klárától. Ügyfelei és üzleti partnerei sorra mondták le az együttműködést. Anyám kétségbeesetten hívott fel. Azonnal töröld ezt a bejegyzést. A család nem viselkedik így egymással. Keserűen elmosolyodtam, mielőtt válaszoltam volna. A család sem kezeli egy hozzátartozó fájdalmát úgy, mint egy kellemetlenséget. Majd letettem a telefont. Következmények. Klára minden erejével próbálta megmenteni az eseményt, de hiába. A partnereinek többsége kihátrált, és a meghívott vendégek sem akartak többé részt venni rajta. Nem maradt más választása, mint lemondani az ünnepséget.
De ahelyett, hogy elismerte volna a hibáját, engem tett felelőssé mindenért. Azt állította, hogy csak bosszút akartam állni rajta, és tönkretettem az életét. A szüleink természetesen mellette álltak. Azt mondták, hogy túl messzire mentem, és nekem kellene bocsánatot kérnem. De én tudtam az igazságot, Klára nem azért volt összetörve, mert hibázott. Azért volt dühös, mert először életében szembe kellett néznie a következményekkel. A temetés napján körülnéztem. A valódi barátaim és azok, akik igazán törődtek velem, ott voltak. A család, akiben annyira bíztam, eltűnt. De egy valamit megtanultam, a vér nem mindig jelent valódi köteléket. A szeretetet és a tiszteletet nem lehet kikényszeríteni, azoknak őszintének kell lenniük. És Klára, valamint a szüleim bebizonyították, hogy egyik sem volt meg bennük irántam. Dito Porsi. A temetés után a házam csendes menedékké vált. Az üresség mindent elárasztott. Napokon át a fiam szobájában ültem, megérintettem a ruháit, éreztem az illatát, amely még mindig ott volt a falak között. A telefonon folyamatosan csörgött. A szüleim könyörögtek, hogy beszéljek velük. Meg akartak győzni arról, hogy az egész egy félreértés volt, és hogy bocsánatot kellene kérnem Klárától, hogy helyrehozzuk a családot. De hogyan lehet helyrehozni valamit, ami soha nem volt igazán épp? Hogyan lehet megbocsátani valamit, ami megbocsáthatatlan? Egy nap anyám megjelent az ajtómban. A tekintete frusztrált volt. Muszáj ezt elengedned, mondta szigorúan. Klára mindent elveszített miattad. Én pedig a fiamat vesztettem el, feleltem hidegen. Megrázta a fejét. De ő nem fog visszatérni, bármennyire is ragaszkodsz ehhez a haraghoz. A szavai kegyetlenek voltak, de éppen ezek adtak megvilágosodást. A szüleim soha nem álltak mellettem. Soha nem védtek meg, soha nem szerettek úgy, ahogyan egy szülőnek szeretnie kellene a gyermekét. Mindig a második választás voltam, Klára árnyékában. Akkor hoztam meg a végső döntésemet. Menj el, suttogtam. Mi? Menj el! Nem akarom, hogy többé része legyetek az életemnek. Pislogott, mintha nem értené. Ezt nem mondhatod komolyan. Soha nem voltam még ennyire komoly. Eltemettem a fiamat, és vele együtt eltemettem minden reményt, hogy valaha is igazi családom legyen. Úgy nézett rám, mintha egy idegent látna. Majd szó nélkül sarkon fordult és elment. Aznap végleg bezártam azt az ajtót, a következő hónapok nehezek voltak. A gyász még mindig velem volt, mint egy árnyék, de a fájdalom lassan elviselhetőbbé vált. Hogy nem merüljek el teljesen a veszteségben, csatlakoztam egy gyásztfeldolgozó támogató csoporthoz. Olyan embereket ismertem meg, akik értették, min megyek keresztül. Nem mondták, hogy túl kellene lépnem rajta, csak hagyták, hogy lélegezzek. Egy másik döntést is meghoztam, eladom a házat. Az a hely tele volt emlékekkel, de fájdalommal is. Új kezdetre volt szükségem. A hírt Klára is megtudta. Egyik nap, hosszú idő után először, ismét megjelent nálam. Szóval tényleg mindent magad mögött akarsz hagyni? A hangja gúnyos volt, de a szemeiből kétségbeesés sugárzott. Nem hátrahagyom, hanem tovább lépek, feleltem nyugodtan. Összefonta a karját. Tönkretetted a családunkat, és most egyszerűen csak eltűnsz. Mély levegőt vettem, megőrizve a nyugalmamat. A családunk már rég tönkrement. Én csak abba hagytam a színlelést. Nyitotta a száját, hogy válaszoljon, de nem jött ki hang. Először láttam rajta, hogy nincs több érve. Nem próbáltam meggyőzni. Nem volt már mit mondani. Amikor elment, egy súly gördült le a vállamról. A veszteség fájdalma soha nem tűnik el teljesen. De hosszú idő óta először éreztem, hogy van hely bennem valami új számára. És talán, csak talán, egyszer még boldog is lehetek. Idővel újra kezdtem kapcsolódni a világhoz, de a fájdalom sosem hagyott teljesen. Megtanultam együtt élni vele, mint egy állandó társ, de most már nem fogyasztott el úgy, mint korábban. Olyan volt, mint egy seb, ami soha nem tűnik el, de már nem fáj annyira. Ekkor történt valami váratlan. Egy reggel megszólalt a telefon. Amikor felvettem, a vonal másik végén egy hang, akit a legkevésbé vártam, Klára. Még mindig élsz? Mondta durván, de volt egy bizonytalan hang a hangjában. Mély levegőt vettem, mielőtt válaszoltam volna. Igen, élek. És te?
Hogyan boldogulsz mindezzel? Sóhajtott. A hangjában már nem volt gőg. Mintha minden önbizalma eltűnt volna. Mindent elvesztettem, és nem tudom, hogyan kezeljem. Az emberek elfordultak tőlem. Az én vállalkozásom, amiről álmodtam, süllyed. Én vagyok a gonosz, és mindenki gyűlöl. Tudom, hogy utáltál, de már nem tudom, mit tegyek. Hosszú csend volt a vonal végén. Tudtam, mit akar. Bocsánatot akart. De bárhogy is szerettem volna, valami bennem még nem volt kész arra, hogy megbocsásson. Nem azért, mert amit tett, az megbocsáthatatlan volt, hanem azért, mert ő volt az, aki mindent tönkretett. A fájdalom, amit okozott, nem tűnhetett el csupán néhány szóval. Klára, nem adhatom meg azt, amit kérsz. Ami történt, nem fog eltűnni, mert most megbánod. Még mindig a fiam elvesztésével küzdök. Ezt sosem fogod megérteni. Csend volt, majd halkabban szólt. Tudom. Talán soha nem fogom megérteni. De a bűntudat mindent felemészt. Bárcsak visszafordíthatnám az időt és másképp cselekedhetnék. Én egyedül vagyok, Lia. Szavai tele voltak kétségbeeséssel. Valami a hangjában megérintett egy részt bennem, amit addig elnyomtam. Talán tényleg megbánta. Vagy talán csak a magány beszélt. Ne keresd már többé a kapcsolatot velem, Klára. Nem foglak megbocsátani, de nem is gyűlöllek. Csak azt akarom, hogy előre menjek. Letettem a telefont, és valami súlyos érzés telepedett a mellkasomra. Talán ez volt a válasz, amit adnom kellett. Nem arról volt szó, hogy elfelejtem, ami történt, hanem arról, hogy békét találjak magamban, anélkül, hogy bármit várnék tőle. A következő napok teltével az élet folytatódott. A munka, a barátaim támogatása és a mindennapi örömök kezdtek kitölteni azt az ürességet, amit a tragédia hagyott maga után. Nem volt tökéletes, de elég volt. Egy délután, miközben kávéztam, a tekintetem összetalálkozott egy férfiéval, aki leült mellém. Kedves mosolyt adott, és megértő pillantása volt, mintha pontosan tudná, min megyek keresztül. Megvehetek egy italt? Kérdezte lágy hangon. Rápillantottam, habozva. Nehéz volt újra megbízni bárkiben, miután mindent, amit átéltem, figyelembe vettem. De valami abban a férfiban bátorított. Elfogadtam. És ahogy beszélgettünk, egy kicsit megosztottam a történetemet, anélkül, hogy minden részletet elmondtam volna. Elég volt annyit mondanom, hogy most ki vagyok. Ő figyelmesen hallgatott, nem sietett közbeszólni. Aki elveszít valakit, az teljesen megváltozik, mondta. De ez nem jelenti azt, hogy az élet véget ért. Úgy érzem, te is kezdesz rájönni, hogy a fájdalom, bár hatalmas, lehet az erőforrása a változáshoz. Nyugodt mosolyt adott, mintha valami olyat ajánlott volna, amire nem is tudtam, hogy szükségem van. Még sok minden vár rád. Ebben a pillanatban rájöttem, hogy bár a fájdalom soha nem fog teljesen eltűnni, az élet nem csak a fájdalomról szól. Az élet arról szól, hogy tovább megyünk, új értelmet találunk, új lehetőségeket fedezünk fel. És talán, egy nap, újra képesek leszünk szeretni. Lehet, hogy igazán arra van szükségem, hogy esélyt adjak magamnak. Hogy újra boldog legyek, nem a fájdalom ellenére, hanem éppen azon keresztül, a következő hónapok az önfelfedezésről szóltak. Idővel megtanultam elengedni a múltat, és hagytam, hogy a fájdalom ott maradjon, ahol tartozik, mögöttem. Nem hagytam, hogy ez határozza meg, hogy ki leszek örökre. Lassan újra kapcsolatba léptem a régi szenvedélyeimmel. A munka, ami korábban üresnek tűnt, most célt adott. És ami a legfontosabb, tanultam újra felemelkedni érzelmileg. Még a veszteség ott volt az életemben, de képes voltam látni a kis győzelmeket az úton. És egy nyugodt este, miközben a csillagokat néztem, megértettem valamit, a fájdalom nem határozza meg, hogy ki vagyok. Az, ahogyan választom, hogy tovább menjek, az igen. Eldöntöttem, hogy élek, nem magamért, hanem a fiam emlékéért. Mert végső soron az élet megy tovább. És bármi történjen, mindig van valami új, amit felfedezhetünk. Készen álltam az életem következő szakaszára. És először hosszú idő után úgy éreztem, hogy idővel a béke lehetséges.